Bibarc vagyok. Kedves vendégek! Kortársaim nevében nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött Isten igényét meghallgatni ezen a nyugalom napon, és velünk együtt ünnepelni. Három gondolatot szeretnék megosztani. Az első az emlékezés és a hála, ami egy költeményben van megfogalmazva. A második felhívás, intés Isten igéjéből, az új szövetségből. És a harmadik bátorítás, buzdítás egy ének szavaiból. Mindenek előtt hangozik a hála, Lukácsi Vilma költeménye, Eben Heiser. A történések felett észrevétlenül, kitartóan kúszik az idő. Észre sem venném tova suhanása, mert zaja nincs. Csak a fű kinő, zöldül, elsárgul. Aztán újra lesz. Elhervad minden. Aztán újra lesz. A föld megkerüli a napot, s ha ver az ember új életmagot. Új fordulóra a csira kinő, s a fordulóknál tűnik az idő. A fordulókat megjelöltem én, évet év után az élet tekint. Követ kerestem emlékoszlopul, s mint az áldozó, ki oltárt emel, Eben Heisernek neveztem el. Mindig velem volt, nagyon szeretett, mindig vigyázott, óvult, vezetett. Gyakorta a fényes hegytetőre ült, máskor a mélység vonta utait, de szememnek szép, új látást adott, csodálni azt, amit ő alkotott. A fájdalmakban a szépet megtalálni, tengerek mélyén kincseket halászni. Aztán, ha ő a legszebbet kéri, hálatelt szívvel odaadni néki, hiszen ő nála még szebb lesz a fénye, s akkor az enyém, az ő kezébe, áldozó hittel, oda van letéve. Haladnak az évek. Hátra nem nézek. Az elmúltakról Istennek beszélek. Azt, ami még lesz, ő adja nekem. De Eben Heisernek nevezett el. Minden fordulót, minden évkövet. S áldom az Istent, aki vezetett. S azt írom fel emlékoszlopul, hogy mindeddig megsegített. Amikor Szabó Imre kortársam felkeresett mindennapi munkám végzése közben, hogy tartsuk meg az 50 éves találkozót, nagyon hamar leperdült-e bennem a gondtalan gyermekének. Eszembe jutott, hogy együtt indultunk az iskolába, aztán tovább-tovább a munkamezőre, és már is 50 évesek vagyunk. Én még csak egy fél év múlva igaz, hogy Isten megjelenik. De nagyon hamar tovasuhant ez a fél évszázad, és ezekbe jutott az is, hogy 12 évvel ezelőtt Baruton a katolikus templomban, amikor a 20 éves érettségi találkozónk volt, úgy fogalmazott a plébánosunk, hogy az életetek kenyerének felét megettétek. Akkor mi csak 38 évesek voltunk, de ez valóban így van, mert a Zsoltár író is úgy mondja, hogy az élet 70, legfennem 80 esztendő, annak is legtöbb része nyomorúság. Hát mögöttünk már egy fél évszázad van, és amit hallottuk az iskolában, és egymással
izgalmas volt ez az 5 évtized. Volt benne öröm, volt bánat, volt fájdalom, volt siker, volt gyász, volt megpróbáltatás, de mind azt tapasztaltuk, hogy a Jóisten oltalmazott, védett, vezetett és gondunkat viselte. És hiszem, hogyha az ő akarata szerint élünk, akkor ezentúl is gondunkat fogja viselni. Nagyon hálásak vagyunk a Jóistennek a kegyelméért, a szeretetéért, a hűségéért, amivel kísért ezen a fél évszázadon keresztül. Hálásak vagyunk családjainkért, az egészségért, a mindennapi kenyérért. És külön ajándék az, hogy mind életben vagyunk, itt most 10-en vagyunk a 13-ból, de mind az élők soraiban vagyunk. Ez nagy kegyelem. Nagyon jó első érzéssel emlékezünk vissza Érdás élet nagyszüleikre. Drága jó szüleikre, akik szeretettel, fáradtságot nem ismerve neveltek, imádkoztak, imádkoznak értük. Testvéreinkre, gyülekezeteinkre, ahol pici gyermekkortól mostanig, vasárnapról vasárnapra hangzott az örömhír, az evangélium, úgy, ahogy a tiszteletes úr mondta ma is az Isten tiszteleten, hogy úgy szerette Isten ezt a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne veszem, hanem örök élete legyen. Hálások vagyunk falustársaink szeretetéért, amit éreztünk gyermekkorunktól egész mostanig. Az is azt tanúsítja, hogy most velünk ünnepelnek, hogy szeretettel vesznek körül. És talán sorolhatnám, de idő sincs rá, a Jóisten nagyon sok ajándékát, de úgy a jóban, mint a nehézségekben, próbában. Éreztük, hogy velünk volt, és talán a próbákon keresztül még közelebb vont magához. A második gondolat, amit felhívás, intésként szeretnék olvasni Pál apostolnak az Efézus beliekhez írt leveléből. Az 5. részben található meg az 1., 2., majd a 15., 16., 17. versek, ahol az apostol inti az efézusiakat, hogy legyenek az Isten követői, és hogy miképpen éljenek. Ezt az üzenetet szeretném most nem csak az 50 éveseknek, hanem mindannyiunknak felolvasni. Efézusi levél 5. rész, 1., 2., 15., 16., 17. versei. Legyetek tehát Isten követői, mint szeretett gyermekei, és éljetek szeretetben, ahogyan Krisztus is szeretett minket, és önmagát adta értünk áldozati ajándékunk, Istennek kedves áldozatul. Jól vigyázzatok tehát, hogyan éltek, ne esztelenül, hanem bölcsen, kihasználva az alkalmas időt, mert az idők gonoszak. Éppen ezért ne legyetek meggondolatlanok, hanem értsétek meg, mi az Úr akarata. Kedves fortársai, mi az iskolában is együtt jártunk, most is itt vagyunk együtt, Isten házában. Én szívből kívánom, hogy keressük az Isten akaratát, éljük azt szerint, és éljük egymással is ezen túl is szeretetben, és szívből kívánunk, hogy az ő országában is mind együtt legyünk. És mindenkinek kívánom, hogy Isten áldása kísérje életüket továbbra is. Harmadik és utolsó gondolat, amiben zárom a köszöntésemet, az egy énekben van megfogalmazva, és úgy kezdődik, Isten hord karjai, ne csüggedj el!